születésnaptól kezdve? Zsuzsi nénémnél voltunk, egy kicsit itt iszogattunk. Te is? Én nem, csak a felnőttek. Apukám hazajött 3 testvéremmel és az unokabátyámmal. Mi követtük, ugye már jöttünk haza, Zsuzsi néném elkísért és ő bátyám. Jöttünk, már a főúton tartottunk, és kiszólt a rendőr, hogy egy kicsit halkabban. Mondtunk neki, hogy jó, aztán tovább jöttünk itt a mi Széchenyi bekötőnél, követett minket lassan, aztán kiszállt, anyukám a fajtlanul beszélt, aztán oda vágta a kocsi ajtóhoz, és én odaálltam elé, hogy ne bántsa. És pofon vágott 2-szer, én visszaadtam neki, aztán hemperedtük a földön, Robátyám visszaért, nem is kérdezett tőle semmit, kirúgta a lábát, megbilincselte, aztán engem is, rám nagyon rászorították a bilincselt, aztán bevittek minket az ősre, ott megvertek, orvoshoz nem vittek el, anyukámhoz nem engedtek, aztán kiengedtek WC-re, a kapuőr az kiengedett, aztán jött egy rendőr, gyomron vágott 5 pár vizet kellett meginni, aztán kiengedtek minket reggel, ennyi. Na, akkor arra vagyok kíváncsi, hogy el kéne mesélni, hogy mi történt. Hát ez... Jó, mindenki mondhatja, és akkor majd ez velünk kezdődik, ezt én kezdeném. Ez úgy történt, hogy május 29-én született a húgom, akkor volt a szülinapja, és meghívott bennünket szülinapi bulira. És akkor mi a Hunyadi utcából, a fő utcán végig haladtunk hazafele, mert ez a fő utca. És már akkor észrevettünk, hogy a rendőrkocsi minket követ. Akkor ott volt a húgom, van a menyem, neki az élettársa, 3 pici gyereke, igen, és az én fiam. Ennyien voltunk. Igen. 1,5 éves gyerek kez volt benne édesanyámnak a kezébe. Ő az élettársam, 2 pici gyermekem még. Én elvettem a 1,5 éves gyereket, te toltad a babakocsit, a menyem pedig a 2,5 éves Robikát vette magához. Igen. Akkor már megállt a rendőrkocsi, egy hölgy volt velem. Ahogy kiszállt a kocsiból, már láttunk rajta, hogy agresszív, tehát már eleve, ahogy kijött onnan. És mondtam menyemnek, hogy már mondhatom, használhatom azokat a szavakat, amit ő mondott nekünk. Igen. Már mondtam, hogy te segdugacsú csendbe legyél, hogy dugó legyen, pedig azelőtt még nem szólt rá. És akkor mondta neki a menyem, hogy sír a gyerek. Tehát nem ő kiabál, hanem sír a gyerek. Azt mondja, akkor fogja be a gyerek száját. Akkor szóltam neki, hogy miért beszélsz vele így? Tisztességesen nem lehet vele csúnyán. És akkor mondta, hogy te ki vagy neki. Mondtam, hogy az anyósa. És akkor mondta, hogy adjak neki igazolványt. Mondtam, hogy nincs nálam igazolvány, itt lakom egy pár házzal odébb, hogyha lesz olyan kedves, lejön oda a lakásomhoz, kihozom neki, megmutatom, és tudom magam igazolni. Ő ezt nem fogadta el, továbbra is használta a fajtalan szavakat, tehát mindennek elmondott. Aztán Gergőke ott állt mellettem, de figyelje ügyvéd úr, én fel is állok, meg is mutatom, pedig én nekem kicsit magasabb is. A gyerek ekkorával magasabb tőlem. És őt is igazoltam. És mondtam neki, hogy ne igazolja a gyereket, mert 12 éves. Hát ne te mondd már meg, azt mondja nekem, hogy hány éves a gyerek. Hát én vagyok az édesanyja. Akkor nehogy már ne tudjam, hogy hány éves a gyerekem. És akkor csak rángatott továbbra, pici gyerek végig a kezembe volt, a 1,5 éves gyerek. És akkor mondta neki Gergőke, hogy rendőr bácsi, tessék akkor megengedő azt, hogy én menjek haza és elhozom az igazolványt, anyukám tudja magát igazolni. Ne tessék anyukámat bántani a kis öcsémmel. Ezt a rendőr nem volt hajlandó elfogadni, továbbra is fújta magáét, továbbra is fajtalanul beszélt, sőt fel volt háborodva. A gyerek annyira féltette az anyukáját, hogy az anyukája elébe állt szó szerint, hogy hagyja már az anyukáját, mert a rendőr olyan fokozatosan fogta a nővéremnek a kezét,
hogy a beteg gerincit nyomta. És én szóltam is neki, hogy légy olyan kedves, engedd el a gerincit. És Gergő annyira féltette az édesanyját, hogy ő elibe állt, szó szerint az anyja elibe. És akkor vágta pofon a rendőr. Még egyszer pofon vágta, lekerült a gyerek a földre, elkezdtek dulakodni, verekedni. 5-6 házal laktunk lentebb, hallottam a nagy gyerekricsajt, meg a nagy kiabálást is. Itt történt az igazolás, visszaszaladtam, itt rúgta ki a rendőr a lábamat, és úgy bilincselt, hátra törte a kezemet, megbilincselt. Fel se szólított engem, vagy valahogy álljak meg, vagy állj, igazolja magát, vagy valami semmi, csak egyszerűen kirúgta a lábamat, hátra törte a kezemet, és már el is kezdett engem bilincselni. Önt megbilincselte végül? Igen. Sőt, mint még a gyereket A is. gyerekkel együtt A gyereket is És ő megbilincselte. egyedül lerendezte? Tehát Nem, a kolléganője segített rajta neki. Igen. Ketten bilincseltek meg. Ez a gyerek elkezdett sírni, hogy levágja a kezét a bilincs, hogy engedjék meg Így neki. van. És utána hívták az erősítést. Itt állt a fehér nagyótó, meg még én azt se tudom, hogy még hány autó állt itt. Mert egy nagy busszal is ott Én azt nem volt. Tényleg komolyan egy nagy busz Én is ott komolyan volt. mondom, nem Engem avval vittek be. Vagy 20-50 volt biztos. indultak az autók, akkor mi történt a... Autóval. Hát engem kezdtek elvinni, hát engem még ott is tapostak, fejemet taposták. És engem a piros kocsiból ide tettek át a nagy fehér autóval. Hát és innen meg már bevittek minket szerencsére. Ez a fehér autó, ez a busz? Igen, busz. Hát abban rengetegen ültek. Hát. Szinte nem is láttam még a fékét sem. És hol volt az autóban? Ült, vagy le volt a földön? Hát szinte bedobtak engem az ülés alá. Az orvoshoz vittek engem, akkor megjött Tamás, megvárták még Tamás, mikor ő megérkezett. Ja, Tamás. Ja, Tamás megérkezett, kivettek engem bilincsbe, ledobtak a földre, még ott ő is Nem volt az orvosi rendelő előtt. Bementek az ügyeletre, és akkor azt mondták, hogy jó, akkor itt várjanak, vagy nem tudom. Mi volt? Nem, csak engem bevittek, kérdezték, hogy keletkezett rajtam a seb, de viszont ők már mondták, mikor engem hoztak be, hogy ezek már rajtam voltak. Milyen sérülés? Még mai napig rajta van. Hát bilincsérülés, a másik oldalt, itt is, az alkaromnál, Lent is. itt is, meg még itt így. Az orvos mit mondott? Hát semmit. Hát azért csak mond valamit. Ő semmit nem mondott. Ránézett Tamás, rávalintott az orvos, ennyi volt. Aha. És akkor írta ezt a papírt? Tőle nem kérdezett az orvos semmit? Tőlem semmit nem kérdezett. Meg se vizsgált. Csak ennyit csináltak, hogy még fel se húzták rajtam a pollót, hogy valamit rábólintott a rendőr az orvosra, készen volt. Engem már vittek be utána az őrsre. Bevitték a kapitányságra, vagy hogy a francba hívják? Őrs. Igen. És akkor mi volt? Hát ott is bántalmaztak. Hogy? Hát rugdostak. Tonfával, vagy mi az, bikacsöknek hívják, amivel ütnek. Még avval. Védekezni ottan egyáltalán nem tudtam át. Meg volt bilincselve? Persze, átra volt bilincselve a kezem. És kérdeztek valamit? Semmit nem kérdeztek. Mikor minket bevittek, ottan nem hallatszott semmi, csak fajtalan szó, ilyen büröt cigányok, meg kell őket baszni, szét kell őket ütni. Robika jó gyerek. Robika jó gyerek, Kemény szét kell gyerek. ütni, kemény gyerek, Szóval Gergőke ez. is jó gyerek. Ennyi volt. Hát ott nem volt olyan, aki minket nem bántalmazott. Én nem hiszi el, én a fejemet a falba vertem bele, hátratett kézzel bilincsbe voltam végig. Mert nem tudtam segíteni a két gyerekemnek. Gergő, akkor meséld már, hogy mi volt. Bent a rendőrségen. Bevittek engem az ősre, ott bevittek egy ilyen sötét helységbe, ott ahány rendőr jött, az rugdosott, hozzáállítottak a falhoz, beleverték a falba fejemet, aztán még tovább röltöttek, aztán odajött a rendőr, aki bevitt minket, az ott gyomrozott, feltett van ott az a műanyagszék, azon ütött,
Aztán bevittek, ahol volt anyukám, meg Robi, oda bevittek, ahány rendőr jött, annyit jött. Volt ott egy kapuőr, az kiengedett WC-re, meg inni, és jött a rendőr, és kérdezte, hogy ittam-e már. Én meg mondtam, hogy igen, az úr kiengedett inni és pisilni. Ő meg mondta, hogy mennék be inni, meg mondtam, hogy már nem kell, mert már ittam. Gyomrom vágott, vissza kijöttem, megint gyomrom vágott, 5-ször vágott gyomrom, 5 pár vizet ittam meg. Aztán reggel kiengedtek minket, hazajöttünk és ennyi. És akkor volt kihallgatás előtte vagy utána? Csak verés. Csak verés. 12 éves. Semmi más nem. Csak verés, meg ezt az egy papírt írt alá. Semmi más. Őket verik meg, agyon verik, mindaz még meg is büntetik. Ez úgy jött el, hogy betámadtak, és szóval megverték. 8-an verték. Érted? Gyerekek voltak kint. Hogy gyerekek voltak, meg asszonyok. Azt gondolom, hogy egy embernek a rendőrségről ki kéne állni, és azt kell mondani, hogy a Szerencsi kapitányságon ez van, ez nyilván nem fog megtörténni. Van az egyik eljárás, ami ellenük folyik. Van egy másik eljárás, ami ugye mi valószínűleg meg fogunk indítani. Az eljárásnak az első része arról szól, hogy ők mit csináltak a falu közepén. Sokan látták, vannak tanúk, mert mindjárt föl is írom, hogy kik azok, hogy hívják őket. Ezt tudjuk bizonyítani. Arra mindenképpen érdemes, hogy ezt az embert nem mint feljelentő, hanem mint gyanúsított fogják bejönni az ügyészségre. Csak az a gond, hogy amikor attól a pillanattól kezdve, hogy ő utánuk becsukódik a rendőrautó, vagy a kisbusz ajtaja, egészen odáig, hogy kijönnek, nekünk semmiféle tanunk nincs. Nekik viszont van, nem tudom ahányan voltak ott, 10, 20, 5, nem tudom mennyi sokan. Szembe fogunk találkozni 10-25 tanúval, aki azt mondja, hogy teljesen szabályos volt, ami sérülés volt, a saját maga okozta, neki szaladt a fűtőtestnek, és a többi, és a többi, és a többi, meg különben sincs rajta semmit. Orvos látta, itt van róla a látlelet. Az első eljárásra el tudjuk érni, legalábbis hát ebben bízom, hogy ez az ember, a Tamás, ez szerintem ide soha többet be nem fogja tenni a lábát. Tud-e valamit jelen pillanatban a rendőrről, a Tamásról? Hát én úgy hallottam, hogy közben áthelyezték innen tájára, körülbelül 2 hete. És akkor már itt nincs szolgálatban. Azóta volt valamilyen faluban? Ezután az eset után volt valamilyen? Szerintem nem. Konfliktus? Szerintem nekünk senkivel. Rendőrrel? Rendőrrel sem. És mi a helyzet a Gergővel? Hogy van? Hát Gergő sokat változott azóta. Bevallom az őszintét, rendszeresen kellene hordani pszichológushoz, csak az anyagi részét nem bírom. Nem bírom. Tehát ez megterhelő most nekünk. De voltunk már, Debrecenből volt kint egy orvos, szerencsén, de rendes volt. Hát annyit mondott, hogy hosszú folyamatja lesz. Minek? Annak, hogy a gyerek meggyógyuljon. Az iskolában nagyon nehezen jár el. Tehát avval az egy gond, fél még, hogy ő a rendőr, és akkor szembe találkozik. Egyszer szembe találkozott vele suliba, jött haza, az bőgött. Félt, hogy majd oda megy, azt akkor mond neki valamit, vagy mit tudom én. Aztán nem is akart menni, de csak elmegy, mert muszáj. Úgyhogy ennyi. Köszönöm.